Sziasztok! Köszöntelek benneteket szeretettel a Szofi főzős vlogján. Hagyrás rostélyos készül, sertéshúsból, à la Szofi módon. A húst felszeltük, besóztuk, bekentük mustárral, zsíron és olajon megsütjük mindkét oldalát. Kicsit megpirítjuk, és már ki is vesszük. Hagymát karikázunk fel, rátesszük a zsírra, felkaparjuk a leégett részeket, jó ízt fog kapni ezért. Paradicsom sűrítményt teszünk rá, felöntjük vízzel, majd adunk hozzá vörösbort is, sót, visszakerül bele a hús, és teszünk még hozzá folyadékot, hogy ellepje, kerül bele fokhagyma, rozmaring, majoránna és pici kömény. Lefedjük, és egy olyan órán keresztül szép lassan pároljuk. Néha ránézünk, hogy le ne égjen. Miután megsült a hús, készen van, kivesszük a húst a mártásból, teszünk mustárt bele, egy kis kanál cukrot, és még vörösbort, és egy kis kocka vajat, hogy szép fényes mártást kapjunk. Kicsit össze is lehet turmixolni, és citromlé, egy evőkanál citromlé. És ha ezzel készen vagyunk, visszarakjuk a húsokat, egyet forralunk még rajta, és gyakorlatilag készen is vagyunk. Bármi körettel tálalható, én most krumplival tálaltam, sült krumplival. Így néz ki, miután készen van. Jó étvágyat!